Bocsánat. Sziasztok! House tour lesz. Kezdem is az mi szobánkban. Szóval, jaj, miért ilyen koszos a kamera? Koszos a kamera, srácok! Jaj, egy kinyitottam. Itt egy hülye Stitch. Itt van a szekrényem, tele van pakolva. Mielőtt kérdeznétek, az nem egy gitár, ami nem láttok, ezért itt van a villanykapcsoló. Szóval az nem egy gitár. Úristen, mi? Ez nem egy gitár, hanem egy tollas. És itt van a hugom szekrénye. Apámnak a fiókjai. Itt ablak. Jaj! Csak miattatok húzom föl. Nem láttok semmit, gondolom. Jó borús az ég. Na mindegy. Jaj, remélem nem láttatok. Nem szabad. Szóval, ez itt a TV. Oké. És megyünk ki. Behúztam a pitya, itt van az ajtó. Jó sok törő között. Én a legjobb beszél. Szóval ez volt a konyha, majd holnap lesz egy főzős videó. Kérlek, lájkoljátok, ha legyen főzős videó, és iratkozzatok föl, ha legyen holnap reggel house tour. Na, sziasztok! Spoiler, nem lett vágásnál, hajnali 2 van éppen most.